Sziasztok! Ebben a videóban most egy olyan kerékpártípusról lesz szó, amely ez idáig nem szerepelt a csatornámon, ez pedig az e-bike. Az e-bike-ot lehet szeretni, utálni, lehet azon vitatkozni, hogy mennyi a sportértéke, vagy van-e egyáltalán sportértéke, de azt mindenképpen el kell fogadni, hogy egy megkerülhetetlen szegmense lett a kerékpáros piacnak. Ez a szóban forgó darab számomra nem egy sporteszköz, hanem én egy olyan közlekedési eszközként tekintek rá, amely valamelyest támaszkodik a használójának az izomerejére. Ez a Turol MA2-es típusú e-bike-ja, ezt a Geekbuying-tól kaptam meg tesztelésre, úgyhogy nézzük, hogy mit tud egy 1000 euró alatti középmotoros e-bike. Csapjunk is bele! A bringa kicsomagolása és összeszerelése az nagyjából olyan 30-40 percet vett igénybe, ebből a nagyobbik rész az a kicsomagolás volt, a világ összes kábelkötegelője és polifómja benne volt a dobozba, gyakorlatilag úgy volt becsomagolva a bringa, mintha arra számítottak volna, hogy ezt egy helikopterből ledobva fogják majd nekem kézbesíteni. Szerintem egy átlag felhasználó meg tudja ugrani az összeépítését, de hogyha nem vagy annyira rutinos, akkor azt javaslom, hogy ballagj el vele egy közeli bringaboltba, és ott egy ilyen üzembehelyezési procedúrának vesd alá. A csomagban az összes összeépítéshez szükséges szerszám is benne volt, egy jópofa kis multiszerszámot is adtak hozzá, illetve villáskulcsok is voltak a dobozba, de nem volt egyébként nagyon szétszerelve a bringa. Ezen felül, ami már össze volt építve rajta, az teljesen jó minőségben lett összeépítve, utána ellenőriztem a csavarokat, és nem kellett igazából utána húzni egyiket se. A kerekek szépen futottak, tehát ezzel nem volt probléma. Az egész bringa egy alumínium vázra épült, ez sajnos csak egy méretben kapható, de több színben elérhető, így a személyre szabhatóság méretileg az üléspozíciónak az előre-hátra, illetve felle mozgatásával, valamint a kormánypozíciónak a beállításával lehetséges. A villanyakat meglehetősen hosszúra hagyták, így az alátéteknek a pakolgatásával is tudunk játszani, illetve egy állítható dőlésszögű tűsznit kaptunk a bringához. Ettől sokaknak kifolyik a szeme, ez egy trekking city bike-nál teljesen megfelelő. A váz egy ilyen érdekesen hajlított felső vázcsövet kapott a könnyebb átlépés érdekében, és az alsó és felső vázcsövek közé került beépítésre a 36 voltos akkumulátorpak, ami a gyártó szerint egy 100 km-es hatótávra is elegendő. Ezt majd egy következő videóban le fogom tesztelni, hogy ez mit tud. A váz aljában találjuk a 250 wattos, maximum 70 Nm nyomatékra képes Ananda középmotort. Az Ananda, mint márka, lehet, hogy sokaknak nem ismerős, de ez a kínai gyártó közel 7 millió darabszámban készít motorokat e-bike-okhoz. Ez a motor többféle verzióban készül, ez kifejezetten úgy lett kalibrálva, hogy az európai piacnak, az itteni szabályozásoknak megfelelő legyen, és mint mondtam, 70 Nm tud, és maximum 25 km/óráig segít rá, bár ez elég könnyedén túllőhető, tehát egyszerűen a kezelőszerveknek a beállításából ezt 32-re át lehet állítani. A bringa elejében a kényelem érdekében kapunk egy ilyen rugós villát, ami lokkolható is, ezt teleszkópnak semmiféleképpen nem nevezném, ez a legprimitívebb része az egész bringának, gyakorlatilag ez 2 darab vascső, amiben van egy rugó, és így csillapítja az útnak az egyenetlenségeit. Én rádobnék egy 30-40 ezret, és vennék bele egy normálisabb villát. Sárvédőket, illetve csomagtartót is kapunk a bringához, a csomagtartóhoz 25 kg-ig terhelhető, a sárvédő is, illetve a csomagtartó is acélból készült, tehát nem könnyű darabok. Ennek a jó oldala viszont az, hogy eléggé masszívak. A kerekek egyszerűek, de simán forognak, nem rágnak, nem kotyognak, és szépen fekete küllőkkel egy fekete duplafalú felnibe vannak fűzve. A hátsó agy az egy menetes lánckeréksort fogad, ez is egy olyan pont, amit későbbiek során úgy gondolom, hogy érdemes egy kicsit upgrade-elni. Egy apróságra szeretném még felhívni a figyelmet, hogy a gumina felirat, illetve a felnin a szelepjuk, illetve a dekor az össze van hangolva, tehát az összeszerelésnél még erre is figyeltek, hogy ezek egybevágólag legyenek. Ez egy mezei piros pontot megér tőlem, sok nagyáruházi bringánál ezt nem sikerül megugrani. Egyébként a gumik 27,5 colos ballonos kenda gumik apró mintával, amik mind betonon, mind pedig ilyen apró kavicsos murvás területen, illetve egy ilyen mezőn is megállják a helyüket. Az e-bike rendszerhez kapcsolódóan elő-hátul rendelkezik világítással a bringa, amit a kezelőpanelről tudunk kapcsolni.
Apró érdekesség, hogy ez az STVZO német szabályozásnak is megfelel, tehát Németországban is bátran lehet ilyen bringával tekerni. Hajtásváltás tekintetében egy négyszögtengelyes, egytányéros hajtásunk van, illetve egy 7-sebességes Shimano Tournai váltunk. Most lehet sokan felsikítanak, hogy úristen 2025-ben 7-sebességes rendszer. Nos, a 7-sebességes rendszernek van egy olyan előnye, ami az e-bike-oknál kifejezetten számít, és ez pedig az, hogy szélesebb rajtuk a lánc. Így, hogy szélesebb rajta a lánc, mint egy 10-es, 11-es vagy 12-es rendszeren, hosszabb ideig tudod használni anélkül, hogy mondjuk megkotlana alattad. Ez szerintem egy ilyen bringánál kifejezetten fontos. A bringa lassítása az Logan hidraulikus tárcsafékekre van bízva. Ez teljesen jó dobozból kivéve teszik a dolgukat. Magyarországon is forgalmazzák, így lehet hozzá kupóalkatrészeket kapni, hogyha szükség lesz rá. A villanyos oldal kezelésére egy 3 gombos kezelőpanelt kapunk, ami háttérvilágított kijelzővel bír. Ezen tudjuk plusz-minusz állítani 5 fokozatban a rásegítést, illetve tudjuk kapcsolni róla az első-hátsó lámpát, valamint bringa kompjúterként is működik. A sebességet egyébként lecsekkoltam, olyan 1-1,5 km/órával mutat többet, mint a GPS. Na de milyen is használni egy ilyen e-bike-ot? Nos, ez a bringa, ez 24,5 kg-t nyom, ebből 3,5 kg a motor, 2,8 kg az aksi. Lehet használni rásegítés nélkül is, de úgy gondolom, hogy ez gyakorlatilag az e-bike-oknál egy kényszerhelyzet. Lehet azt mondani, hogy ez nem csalós bike, lehet ezt használni rásegítés nélkül is, de ezt tegye a szívére a kezét mindenki, hogy hobbiból ezt nem fogod aksi nélkül, rásegítés nélkül használni. A vászkialakítás, az üléspozíció, a kormány formája, minden teljesen olyan, hogy ez nem egy sportos bicikli, tehát erre nem így kell tekinteni. Ez közlekedésre való, de arra kiválóan alkalmas. A rásegítési szinteket így videón keresztül elég nehéz elbábozni, de megpróbálom. Szóval egyes fokozatban nagyjából olyan, mint hogyha ennek a bringának a súlyából levennének egy olyan 14-15 kilót, tehát durván egy ilyen 10 kilós bringával kezdenél el tekerni. A 2-es fokozat, illetve a 3-as fokozat az, ami a véleményem szerint a mindennapos használathoz tökéletesen alkalmas. 2-es fokozatnál már olyan, mintha hátulról tolna valaki. A 3-as fokozat az már kevésbé edzett fizikummal rendelkezőknek is elegendő ahhoz, hogy síkúton mondjuk városba elcsalingázzon vele, és ott ne izzadjon meg. A 4-es, 5-ös fokozat az pedig kifejezetten jó nagyobb emelkedőknek a leküzdésénél. Azt mindenféleképpen érdemesnek tartom elmondani, hogy mint említettem, ezen a bringán is van váltó, tehát ezt a bringát sem úgy kell használni, hiába van rásegítése, hogy betesszük a legnagyobb sebességfokozatba, nagy tányér kónuszba, és 5-ös rásegítési fokozattal megpróbálunk vele elindulni. Mindenképpen érdemes használni a hátsó váltót, és egyenletes pedálfordulattal használni a bringát, ez meg fogja hálálni nekünk a motorunk is, illetve hosszú távon az aksink is. Összességében azt tudom mondani, hogy ez egy remek kis bringa arra, amire ki lett találva. Városi ingázáshoz, túrázáshoz, gyereküléssel, gyereket szállítani óvodába, iskolába, esetleg egy utánfutóval, egy Tiszatókörre, úgyhogy azt tudom mondani, hogy ez egy remek alap, és azon az egy-két dolgon, amit említettem, tehát a villát szerintem érdemes kicserélni, illetve későbbiekben, ha megkotlik, akkor a hátsó agyat, de ettől eltekintve úgy gondolom, hogy ez egy jó kis stabil szerkezet. Hogyha tetszik ez a bringa, akkor link a leírásban ott lesz róla, illetve egy hozzátartozó kuponkód is. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!